Hát akkor szeretettel köszöntök mindenkit, akik erre a női kerekasztal beszélgetésre eljöttek. Első körben a résztvevőket, akiket nagyon röviden én mutatnék be, majd utána megkérnék mindenkit, hogy saját maga mutassa be a pályafutását, motivációit. Horváth Krisztina, a Cisco Systems Magyarország General Manager-e, Bánhegyi Zsófia, a Magyar Telekom kommunikációs igazgatója, Novák Katalin, az Emberi Erőforrások Minisztériumának államtitkára, és Müller Tamás, a Women Startup Competition alapítója, és várjuk még Olázs Anettet, aki egy kicsit később fog jönni, a Magyar Nemzeti Kereskedőház vezérigazgatóját. És egy kicsit rendhagyó módon én arra szeretnélek kérni titeket, hogy mivel mindannyian azért vagyunk itt, hogy a női vállalkozásokat támogassuk, mindenkinek van egy ilyen személyes belső motivációja, meséljen mindenki arról, hogy neki személyesen mi az elhivatottsága ebben a történetben. Krisztina? Sziasztok, jó napot kívánok! Én azt gondolom, hogy vállalatban vagy vállalaton kívül számtalan adat mutatja azt, hogy a nők mind a vezetésben, mind a vállalkozásban, mind a befektetésekben alulreprezentáltak. Szia! És ezzel ugye nem az a baj, hogy most itt akkor sírunk egy jót közösen, hogy kevesen vagyunk, kevesen vannak, és hogy ez milyen szomorú, hanem ezzel az a baj, hogy végül is a nők praktikusan a vásárlóerőnek az 50%-át képviselik, a befektetési döntéseknek, sok esetben otthon ők a meghozói, tehát hogy igazán egész egyszerűen valahol ez az információ nem csatolódik össze, nem jelenik meg, és innentől kezdve, és beszélgettünk arról, hogy van egy csomó számadat is, azok a vállalkozások, az országokban, ahol kevés női vállalkozó van, kevés női vezető van, ott alacsonyabb a GDP, azokban a tőzsdei vállalatokban vissza is mérték, ahol például nők vannak a vezetésben, illetve nők nincsenek a vezetésben, hosszú távon ezek a vállalatok jobban teljesítenek. Nem azért teljesítenek jobban, mert a nők okosabbak, mint a férfiak, hanem azért, mert pontosan erre az egyensúlyra van szükség, mind a vezetésben, mind pedig a vállalkozásokban, hogy az egyik fél is, és a másik fél is képviselje magát. Tehát innentől kezdve én valahogy azt gondolom, hogy a világ veszít vele, mi veszítünk vele, hogyha kevés női vállalkozó van, és miután ez így van, érdemes ezért tenni. Nyilván az, hogy mit teszünk egészen pontosan, az részben nagyon sokféle lehet, részben pedig nagyon függ attól, hogy milyen konkrét vállalkozásokról van szó. Mert mondok most hirtelen egy példát, hogy mondjuk a divatiparban sokkal könnyebb női vállalkozókat találni, mint mondjuk az informatikában. Tehát innentől kezdve nem ugyanazt lehet egyik iparágban tenni, mint a másik iparágban, illetve lehet ugyanazt tenni, csak nem ugyanaz lesz a hatékonysága. Éppen ezért én azt gondolom, hogy valamiféle fajta iparág-specifikus megközelítésre lenne ahhoz szükség, hogy tényleg hatékonyan tudjon eredményeket hozni a dolog. Hát az én motivációm az szintén a számokból indul ki, mert hogy ugye tudjuk azt, hogy most jelenleg 94%-ban férfi befektetők vannak, tehát a vállalkozásoknál, vagy különböző versenyeken, hogyha kiáll egy hölgy és előadja az ő ötletét, akkor 50%-kal nagyobb esélye van megnyerni azt a versenyt, vagy azt a befektetést. Tehát ez egy olyan dolog, amit szerintem ki kell használni, és ugye ami a másik része az, hogy azok a vállalatok, azok a startupok, ahol ugye itt nem szeparációról beszélünk, nem azt mondjuk, hogy vagy legalábbis a mi részünkről, a mi versenyünknél is úgy van a jelentkezés, hogy,
hogy legalább 50%-ban kell női befektető, vagy női tulajdonosnak, vagy csapatnak lenni. Tehát nem azt mondjuk, hogy csak női csapatok jelentkezhetnek. Az a célunk, hogy egy kicsit ezt az arányt javítsuk. Tehát mondjuk egy IT cégnél is teljesen megváltozik a hozzáállás és a teljesítmény, hogyha bejön egy kolléga nő, aki után mondjuk nem csak legnagyobb eredmény, hogy utána a fiúk összepakolnak az asztalukon, meg mondjuk minden másnap legalább lefürdenek, de hogy van egy másik motiváció része, teljesen más részekre lát rá egy hölgy, teljesen más szemléletet visz be egy startupba, úgyhogy ezeket ki kell használni, és használni kell folyamatosan. Az én motivációm igazából abból a szektorból jön, ahol dolgozom, ez az ICT szektor, és vannak adatok, tehát hogy Magyarország azért nem annyira áll rosszul, ugye az Európai Bizottság kitűzte, hogy 2020-ra a tőzsdéjegyzett cégek igazgatótanácsában 40%-a legyen a nők aránya, és már ma Magyarországon 35% után néztem a cégvezetők aránya a nőknek. Ebben benne vannak a magyar tulajdoni cégek is természetesen. Úgyhogy én egy kicsit lefordítanám a mai címet, ez a női befektetői kultúra helyett inkább ez a női vállalkozás kedv, vagy a női gazdasági szerepvállalás, amiben én látom a saját motivációmat. És itt a saját területemen igazából van egy téma, amit mi felvállaltunk a kezdeményezésünkre. Szia, Zsonett! És amiről már Krisztina is beszélt, az informatika. Ugye, ha startupokról beszélünk, és ma már vállalkozásról, akkor az informatika területe az az első számú terület, de a nők nem látják magukat nagyon benne. És mi elindítottunk egy legyete is informatikus mozgalmat az önkénteseinkkel, a Magyar Telekom csoport. Ezt azért mondom, mert egy év alatt elértünk 10 000 gyerekhez, és nagyon sok lányhoz. És ami igazából nekem újszerű, ahogy a kislányok meglátják a jövőjüket, hogy ez egy olyan szakma, ahol sokkal jobban tudnak például családot is alapítani, és mellette egy vállalkozást vinni a szakma jellege miatt. És annak is nagyon örülök, hogy megvan egy olyan gondolkodás, hogy most jövő tavasszal kiterjesszik a teljes szektorra ezt a kezdeményezést, és így nem csak 10 000 gyermeket ér el, hanem a Telekom átadva ezt egy központi működtetésbe, akár a szektor mind a több száz vállalata is tud kapcsolódni, és több száz gyermekhez eljuthat. Úgyhogy itt nagyon számítunk a lányokra ebben az iparágban. Köszönöm szépen, én is szeretettel köszöntök mindenkit. Hát, hogyha motivációt keresünk, akkor talán egyéni vagy személyes motiváció az, hogy nekünk is van egy kislányunk. Milyen jó lenne, hogyha amikor a mi kislányunk felnő, akkor még több lehetősége lenne, mint a mai lányoknak. Bár csatlakozom Zsófiához abban, hogy egyébként nem állunk rosszul. Tehát, hogyha a számokat megnézzük, hogy milyen a vezetőknek az aránya, a különböző cégtulajdonosi arányokat, és mindenféle ilyen mutatót nézünk, akkor azt látjuk, hogy alapvetően nincs kevés nő, annyi a sajátosság, hogy a pici cégeknek a tulajdonosai jellemzően a nők, nem a nagyvállalatoknak. A pici cégeknek, vagy kisebb, a közepes méretű cégeknek a vezető testületeiben vannak nagyobb arányban, már nem a férfiakhoz képest nagyobb arányban, hanem a többi céghez képest nagyobb arányban nők, mint a nagyobb vállalatoknál. Tehát ezt a sajátosságot lehet megfigyelni, és hogyha lehet, akkor egy picit itt az alaptémánktól eltérve, mégis miután én egy picit kilógok itt azért a sorból, a saját területemre is evezve, utalnék a politika világára, vagy a közéletre, ahol azért ott sem dúskálunk mondjuk Magyarországon nőkben, női közéleti szereplőkben, amit én egyébként egy problémának tartok. Tehát szerintem ez nem jó, hogy így van, és nekem a személyes motivációm egyébként részben ez, hogy ez is változzon, hogy minél több tehetséges nő jelenjen meg a mai magyar közéletben, és kapjon lehetőséget. És még nem, természetesen nem igyekezve választ is adni a problémákra, mégis én egyetlen egy szempontot felvetnék, amiben Krisztina említette, hogyha jól emlékszem azt, hogy nem azért jobbak, mert okosabbak, volt egy ilyen megállapítás. Én azt mondom, hogy a nők, én úgy látom, hogy a nők nem azért vannak hátrányban,
mert butábbak lennénk, mint a férfiak. Vagy nem azért vagyunk hátrányban, mert abból, mivel nőnek születtünk, minket eleve bármilyen hátrány kellene, hogy érjen, vagy bármilyen hátránnyal indulnánk el. Alapvetően a hátrány a legtöbb esetben abból fakad, hogy nekünk a családalapítás és a családban jelentkező teendők, legyen itt ennek bármilyen formája, az egy olyan momentum, az egy olyan időszak az életből, ami bizony a munka-család egyensúly szempontjából nagyon fontos lesz, és ezért teljesen más életutat jár be adott esetben egy nő, mint egy férfi. Tehát igazából ez a gyermekvállalás, családalapítás, család körüli teendők nehezítik meg a nőknek a pályáját, és éppen ezért gondolom azt, hogy ezek azok az eszközök, amikkel a leghatékonyabban tudjuk segíteni azt, hogy a nők is lehetőségekhez jussanak, mert szerintem a feladatunk az alapvetően az, hogy lehetőséget biztosítsunk a nőknek arra, hogy akár a vállalkozói szférában, akár az IT-szektorban, akár az úgynevezett, hogy a STEM, ez a divatos, a nők által is egyre népszerűbb tudományterületek az, ahol megjelennek, adjuk lehetőséget arra, hogy ők is olyan esélyekkel induljanak, mint a férfi társaik, és itt ezeket a hátrányokat vagy potenciális hátrányokat kell kompenzálni. Köszönöm. Bocsánat, csak Zsanett egy másik kerekasztal beszélgetésen vett részt, úgyhogy azért késett. És itt a többiektől azt kérdeztem, hogy ugye mindannyian azért vagyunk itt, hogy a női vállalkozókat segítsük, és hogy túl azon, hogy mindenkinek megvan a saját maga szervezete, ahol ezt teszi, hogy egy kicsit a személyes motivációidról, hogyha mesélnél. Igen, valóban én is köszöntök mindenkit. Valóban egyetértek, hogy nekem is van egy kislányom, és az egy fontos motiváció az embernek, hogy egy kicsit szebbé tegyük a világot addigra, amikor őnek is meg kell küzdeni a mindennapokkal. Én csak annyit, egy példát hoznék fel, hogy ugye valóban az informatika az egy érdekes terület nőként, és amikor létrehoztam az agrárinformatikai klasztert még egy-két évvel ezelőtt, akkor sokszor találkoztam azzal a tekintettel, hogy ott volt 100 férfi, meg 2 nő, és feláltam a színpadon, hogy most az agrárinformatikáról fogok beszélni, és néztek, hogy mit akar ez. Tehát, hogy nehéz volt valóban hitelesnek lenni nőként egy agrárinformatikai vonatkozásban. Most se sokkal könnyebb néha a helyzetem, mert valóban fiatal nőként egy állami cég vezetőjének lenni, sok esetben találkozom ugyanezzel a tekintettel, ahol erre szokták mondani, innen szép nyerni. Mert ez végül is, amit én volt már néhány kerekasztal beszélgetés, amin részt vettem, és ahol erről volt, hogy nőként nehéz, nem nehéz, hogy én őszintén szóval soha nem éreztem igazából hátrányát. Valóban voltak ezek a szkeptikus tekintetek, de ettől függetlenül azt gondolom, hogy az a fajta emóció, ami mi bennünk nőkben megvan, az mind vezetőként, mint kollégaként, mint emberként nagyon sokszor segít minket abban, hogy helytálljunk a különböző helyzetekben. Jó, hát köszönöm szépen, szerintem ez egy érdekes betekintés volt, és igazából 100 fajta kérdés felmerült bennem, amit így szerintem napestig, ahogy a Krisztina mondta, lehetne fejtegetni. Most mégis ennek a beszélgetésnek a konkrét témájára menjünk rá egy kicsit, utána szerintem később lehet majd vesézgetni tovább. Tehát, hogy találtunk egy nagyon érdekes adatot, ami az egész világon szerintem egy megdöbbentő dolog, így nők, vállalkozások, befektetők tekintetében. Ezt Amerikában, a Szilícium völgyben az egyik legnagyobb befektető cég készített egy tanulmányt, az Ubernek, meg a 9gag-nek a befektetője, és végignézték, hogy az elmúlt 10 évben hogyan teljesítettek a befektetéseik. És arra az eredményre jutottak, hogy azok a vállalkozások, ahol van egy női alapító legalább, 63%-kal jobban teljesítenek, mint azok, ahol csak férfiak vannak. Egy másik adat pedig ennek teljesen ellentmond, az pedig az, hogy azok a cégek, ahol van női alapító, a tőkének csak a 7%-ához jutnak hozzá. És szerintem ez sok kérdést felvet, hogy mi lehet ennek az oka, miért van ez így, hogy lehetne ezen javítani. És azt szeretném kérni tőletek, hogy akkor erről beszélgessünk első körben egy kicsit. Nem tudom, ki az, akinek átadhatom a szót. Először.
igazándiból én azt hiszem, hogy nagyon sok oka van ennek, és nagyon komplexek az okok, tehát nem biztos, hogy most itt másfél órában az összes okot fel tudjuk tárni, és teljesen meg tudjuk fejteni. Én valahogy azt gondolom, hogy két ilyen markáns irány van, ami ezt befolyásolja, de könnyen lehet, hogy ennél sokkal több. Az egyik az az, hogy a minden szempontból különböző kutatások ugyanúgy igazolják, de most már nem fogok kutatásokra hivatkozni, hogy valahogy ezek a kockázati tőkealapok alapvetően férfi körökben, férfi networkökben, férfi kapcsolati körökben mozognak, és innentől kezdve valahogy a nőknek ezekbe a körökben nincs bejárásuk. Ehhez az is hozzátartozik persze, hogy sok esetben a nők ezt a kapcsolati, a kapcsolatoknak ezt a fajta fontosságát részben alábecsülik, részben pedig, amikor rá kéne szánni az időt, akkor inkább a gyerekre szánják az időt, mint ahogy elhangzott az előbb. Márpedig a kapcsolatok úgy nem nagyon tarthatók, hogyha az ember nagyon sok időráfordítással nem alakítja ki a maga hálózatait, és élteti és tartja őket. Tehát, hogy ez magától nem működik. Az, hogy valakit láttam egyszer 5 évvel ezelőtt, attól még nem ismerem. Akkor ismerem, és akkor vagyok benne a körben, hogyha folyamatosan ott mozgok, és hogyha ha vannak ilyen heti, havi, rendszeres alkalmak, amikor én láttatom magam. Tehát valahogy én ezt az egyik ilyen csoportnak érzem, vagy okozati csoportnak. A másik, ami talán inkább és ezt önkritikusan is mondom, a nőknek valahogy ez a kockázatosabb vállalások, a kockázatvállalás, mint olyan, az azért rosszabbul megy a férfi, mint a férfiaknak. Szeretünk biztonságra törekedni, szeretjük azt, hogyha ha a családnak is megadjuk a biztonságot, ha a pénzünkről van szó, akkor azért sokkal nehezebben vállalunk, sokkal megfontoltabban, sokkal nehezebben vállalunk kockázatot, mint a férfiak. Én a Cisco előtt bankban dolgoztam, úgyhogy ezt számtalan példával tudom alátámasztani, hogy egész egyszerűen mindig a kockázatosabb vállalkozásokba valahogy a férfiak voltak hajlamosabbak bemenni, belevágni, és ez nyilván egy olyan dolog, hogy hát a vállalkozás az kockázattal jár, tehát aki nem szeret kockázatot vállalni, az soha nem fog vállalkozni, hanem mindig a biztosra törekszik, és ugyanakkor ezzel persze elesik attól, hogy egy jelentős vállalatot ki tudjon alakítani, fel tudjon építeni. Szerintem is ez a kockázatvállalás az, ami ennek a hátterébe lehet egyrésztről. Mondjuk ez pont összekapcsolódik azzal is, hogy miért van olyan kevés női vállalkozó vagy vállalkozás. Mi végzünk az elmúlt évben, elkezdtünk magyar felkészítő programokat vinni itt Magyarországon női vállalkozóknak, startupereknek, amivel nemzetközi piaci jelenlétre készítjük fel őket, és igazából rájöttünk a tanfolyamok során, hogy leginkább, amit nekünk ott át kellett adni, az a bátorság, hogy kimerjen állni, és azt tudja mondani, hogy igen, az én ötletem, ami egyébként fantasztikus volt, az ugyanolyan sikerre vihető, mint a Londonból, Spanyolországból, Svédországból érkező másik versenyzőnek.
Tehát ez a bátorság az, ami itt tehát hogy Magyarországon, és érdekes módon, tehát így a környező régiókban azért sokkal nagyobb bátorság van ezen a területen, de hogy így Magyarországon ez egy kicsit hiányzik így a hölgyekből, és ezt kell átadni. A másik oldalon meg igen, akik már elkezdtek vállalkozni, azoknál pontosan ez, hogy azért megmarad ez, hogy azért annyira nem kockáztatok, tehát inkább a biztosabbra megyek, és ezért valószínűleg így sikeresebbek is azok a vállalkozások, aminek van egy ilyen kontrollja. Én készültem adatta, egy kicsit utána néztem, egy Deloitte tanulmányt találtam, és abban az szerepelt, hogy azokban a vállalatokban, ahol vegyes felsővezetés van, nők és férfiak is, ott 25%-os általában a tőke megterülési arány, míg ahol csak férfiak, ott 9% átlagban. És ahol több nő van a vezetésben, ott általában nagyobb az árbevétel és a nyereség növekedés is a statisztikák szerint. Úgyhogy én szerintem ez elő fogja segíteni, hogy ezen a területen minél jobban felgyorsuljanak a folyamatok, és egyre több nő kerüljön be. Viszont ami biztos, érdekes, a Deloitte tanulmány tett utalásokat is, hogy miért lehet. Én lehet, hogy nem lennék olyan bátor, hogy azt mondjam, hogy ez ezért van, de ők a felmérések alapján felsővezetőket kérdeztek meg. Azt mondták, hogy a férfiak jobban szomjazzák a sikert, és ezért hajlamosabbak a nagyobb kockázattal járó döntésekre, esetleg elhamarkodottan dönteni, míg a nőknek fontos a család, de ezért fontos például, hogy a körülöttük lévő kollégák hogy érzik magukat, és erre nagyobb időt és figyelmet szentelnek. És volt még egy érdekes megállapítás, hogy ahol nagyobb a női vezetők aránya, ott kevesebb compliance ügy van, és a nők kevésbé hajlamosak elkerülni a jogi kiskapukat, mint a férfi vezetők. Egy érdekes dolog lehet, ha elgondolkozunk, hogy most milyen női startupert tudunk felhozni, akkor nem nagyon tudunk, de még Amerikában se van ez a szerencsétlen eset, ez az Elizabeth Holmes-szal, aki ugye ő volt a nagy sikersztori a vérteszt startuppal, Silicon Valley-ben, ahol ő igazából milliárdos lett, majd kiderült, hogy egy hatalmas humbug volt az egész, és most még filmet is csinálnak az életéből, ami biztos nem fog segíteni egy hollywoodi film most pont a női startuperek image-ének javítására. De nem nagyon tudunk. Női vezetőket is keveset, mondjuk még Melissa Myers vagy Sandberg, de hogy keressük a példaképeket, és itthon is nagy szükség van arra, hogy minél több példaképet a vállalkozásokból igenis pozitív diszkriminációval kiemeljünk, és nagyobb figyelmet szenteljünk nekik, akár a médiában is. Köszönöm. Én kicsit megfordítanám a kérdést vagy a logikát, mert én szerint nem állítanám szembe a női férfi vezetőket egymással, vagy nem arról beszél, vagy nem úgy tekintenék erre, hogy vannak a női vezetők, meg a férfi vezetők, meg vannak a női vállalkozások, férfi vállalkozások, vagy nők által dominált, vagy férfiak által dominált vállalkozások. Ez nyilván egy mutatószám, meg lehet nézni minden egyes vállalkozásnál, minden egyes vezetői struktúránál azt, hogy mennyi a nőknek és a férfiaknak az aránya, mégsem valószínűleg úgy alapulnak, hogy na most én alapítok egy férfi vállalkozást, vagy egy női vállalkozást, vagy egy ilyen startupot, olyan startupot. Tehát én azt hiszem, hogy az egészséges az pont, és ezek, amiket említettetek, ezek a tanulmányok, és én is olvastam hasonlókat, pont arra világítanak rá, hogy a fontos az, hogy legyenek férfiak is, és nők is. És hogy ez az egyensúly valahogy egészséges legyen. És tulajdonképpen ez nem is olyan nagy, tehát nem találtuk fel a spanyol viaszt, hiszen kevés olyan területe van az életnek, ahol ne éppen ez a férfi és női gondolkodásmód, a férfiaknak és férfiaknak és a nőknek a különböző látásmódja, a dolgoknak a megközelítése, azoknak a sajátosságai alakítanák ki azt a jó harmóniát, azt a jó együttműködést, amivel hatékonyabban tudunk hozzáállni ügyekhez. Ez olyan, mint egy család. Egy családban ugyanúgy megvan egy édesanyának a szerepe, megvan egy édesapának a szerepe, és be tudunk ugrani adott esetben ideig, óráig a másik szerepébe, megpróbálhatunk, de soha nem lesz olyan jó birkózni egy anyukával, mint egy apukával, vagy soha nem lesz olyan jó
vagy nem lesz ugyanolyan az atyai dédelgetés, mint amilyen egy édesanyának a szerető ölelése tud lenni. Tehát ezek a nemi szerepek, ezek szerintem a vállalkozásoknál, a cégeknél, ebben a világban, ezek ugyanúgy akkor működnek jól, hogyha egymást kiegészítő módon vannak jelen, tehát férfiaknak és nőknek a dinamikus együttműködésével működnek ezek a cégek. És persze egyetértek abban, hogy támogatni kell, vagy meg kell keresni az eszköztárat, hogy tudunk nőket ilyen helyzetbe juttatni. Én azért vagyok ebben a tekintetben optimista, mert hogyha megnézzük azt, hogy ma hányan végeznek az egyetemeken, és hogy a végzősöknek milyen a nemi aránya, akkor azt látjuk, hogy ma már bizony több nő kerül ki Magyarországon a felsőoktatásból, mint férfi. Hogyha pedig ez így van, hogyha egyre tanultabbak, egyre több a tanult a diplomás nő, és arányaiban is a férfiaknál is magasabb ez a szám, akkor bizony ez magával fogja hozni természetes módon is ez a folyamat azt, hogy a nők vezetőkké is válnak, azzal együtt, hogy teljesen egyetértek és csatlakozom Krisztinához abban, hogy azért ott van egy nagyon komoly alternatíva, hogyha mondjuk az ember a gyermeknevelésnek is tudja szentelni párhuzamosan az életét, és sokszor ez a nőnek a saját döntése tud lenni, és szerintem egy nagyon legitim, jó döntés tud az is lenni, hogyha azt mondja, hogy ő most félreteszi a szakmai karrierét, és éppen a gyermeknevelésnek szentel éveket. Én 6 évet voltam otthon a 3 gyerekünkkel, soha semmiért nem adnám ezt a 6 évet, és egy hihetetlen, egyébként olyan időszak ez szerintem az életünkben, ami alatt olyan készségekre teszünk szert, amit máshol nem tudtunk volna megszerezni, és ami egyébként a szakmai életünkben utána nagyon hasznossá tud válni. Köszönöm, én arra csatlakoznék rá, hogy valóban én sem kezelném ezt külön, hiszen olyan szempontból talán egy jó példa vagyok, hogy ugye van egy helyettesem, aki egy férfi, és kiváló csapatot alkotunk, és azt gondolom, hogy az a fajta különbség, ami minket egyébként az, hogy együtt vagyunk, erőssé tesz, tehát például sokkal szigorúbb tud lenni, mint én. De vannak esetek, amikor ez a jó rendőr, rossz rendőr, ez egyébként kiválóan működik. A másik, ami eszembe jutott, hogy én egyébként ezzel nem értek egyet, hogy kevesebb a nők önbizalma. Én számtalan bizonytalan férfival is találkozom, amikor egyébként, tehát hogy ilyen szemben nem tennék különbséget. Azt gondolom, hogy valóban az, hogy mennyire van benne nálunk Magyarországon a kultúrában, üzleti kultúrában az, hogy van egy női vezető, az abban lehet, hogy sőt biztos, hogy van még hova fejlődnünk, de pont ezért fontos az, hogy egyébként példaképként meg tudjunk jelölni olyan embereket, akik különböző életutakon bár, de női vezetőként ott tudtak lenni. Én mindig el szoktam mondani, azt hiszem, hogy én vagyok az egyik legjobb példa arra, hogy gyerekkel, nőként, vezetőként, hogy lehet ezt egyrészt az embernek magába összehozni, hogy ugye most akkor elutazom, nem utazom, a gyerekkel megyek, nem gyerekkel megyek, és mindeközben pedig van egy olyan terület, amilyen mondjuk felelősséget kell vállalni, meg még elég sok ember is, akinél nyilván a munkája az hozzám tartozik. Úgyhogy én abszolút ebben hiszek, hogy vannak szerepek, és egy-egy közösségben ezeket a szerepeket tisztázva, az erősségeket kiemelve érdemes gondolkodni. Köszönöm szépen. Tulajdonképpen sok mindenben egyet értettetek, meg nem is, és szerintem ez így jó, ahogy van. Ami nekem érdekes, hogy mindannyian kiemeltétek az együttműködésnek a fontosságát, hogy a nőknek is megvannak az erősségeik, gyengeségeik, illetve a férfiaknak is, és az a jó, hogyha mindkét nemből kiemeljük az erősségeket, a gyengeségeket meg próbáljuk bepótolni, hogy szerintetek mik a különbségek, mik a nemi különbségek? Tehát, hogy mikben erősebbek a nők, mikben gyengébbek, hol az, ahol a férfi támogatás szükséges, ugye itt Krisztina említette a kockázatvállalást, ugyanakkor egyébként a networking az, ami szerintem egy kicsit a nőknek talán könnyebben megy, vagy a női összefogás az mindig is erősebb volt, hogy akkor erről beszélgessünk egy kicsit, hogy erősségek, gyengeségek, hogyan lehet egy jó csapatot felépíteni, úgy, hogy mindkét nem képviselje magát. De most kezdjük a túloldalon. Jó, kezdjük Zsanetta. Hát azt hiszem, hogy én csak egy példát emeltem ki az előbb. Valóban, amikor a Gábor, aki az én helyettesem, minden egyes szituációban kiválóan kijön az, hogy én sokkal emocionálisabb vagyok. A pókerarc neki sokkal jobban megy.
nálunk azt gondolom, hogy ő sok esetben sokkal következetesebb, míg mondjuk engem néha érzelmileg lehet hatni a viszont van dolgok, amiben én sokkal rugalmatlanabb vagyok, ő pedig sokkal rugalmasabb. Tehát én azt gondolom, hogy ez is vagy én vagyok férfias nő, vagy egyébként nincsenek ilyen előre elmondható jellemvonások, amik egy nőre vagy egy férfire jellemzők. Erre utaltam az előbb, hogy azt gondolom, hogy ez egyéniség kérdése. És nyilván lehet ilyen jellemzőket mondani, de ezt talán szerintem jellemtől is függ. Nem biztos, hogy attól, hogy valaki nő vagy férfi. Csatlakozom Zsanetthoz azzal együtt, hogy egy politikus ne beszéljen női principiumokról és női szerepekről, ez már volt, aki nem járt jól, úgyhogy én ezt most ilyen értelemben ugornám ezt a kérdést, és annyit tennék hozzá, hogy egyrészt megint, és bocsánat, hogy ez a veszőparipám, ez az anyaság dolog, de nem véletlenül az, mert azt hiszem, hogy az tényleg egy olyan időszak, és ez igaz az édesapákra is, hogy ha valaki például gyerekeket nevel, és menedzsel egy családot, annyi olyan készségre tesz szert, logisztikai képességekre, a rugalmasságra, a megértésre, az empátiára. Ezek mind-mind olyan, tudod, akik itt is vezetőként dolgoztok, szerintem mindannyian vezetőként tudjuk azt, hogy hát egy édesanya hihetetlen jó munkaerő tud lenni. Motivált abban, hogy hazamenjen a gyerekeihez, neki nem mindegy, hogy mikor ér véget a nap. Tehát rengeteg olyan plusz tud lenni mondjuk egy gyermeket nevelő nőnél, ami adott esetben pont ennek köszönhető. És még egyetlen egy elemet emelnék ki, az, hogy támogatjuk-e egymást mi nők. Tehát én ezt tartom még egy olyan pontnak, ami hihetetlenül fontos, hogy én azt hiszem, hogy akkor tudunk ezen a területen előrelépni, fontos, hogy legyenek példaképek, fontos, hogy kikre lehet fölnézni, de az is egy kérdés, hogy aki aztán oda kerül, aki végre olyan pozícióba kerül, hogy lehetősége van rá, akkor elfelejti-e, hogy nő, és elkezdő maga is férfiként viselkedni, amire sajnos sok példát látunk, és szerintem ez nem egy jó reakció. A másik az, hogy támogatja-e a többi nőt maga körül, és leginkább maga alatt. Vagy amikor érzi azt, hogy ott már kezdenek följönni a lába köré, akkor rugdos szépen lefelé, és addig érzi jól magát, amíg ő uralja azt a terepet. Én azt hiszem, hogy akkor tudunk hatékony, tehát az mindannyiunknak a közös érdeke, de ez igaz nyilván a férfiakra is, de a nőkre én úgy érzem, hogy ez a szolidaritás külön igaz kell, hogy legyen, hogy ha vezető pozícióban vagyunk, ha olyan lehetőségünk van, hogy ráhassunk egy-egy rendszerre, akkor támogassuk azokat a nőket, akikkel együtt dolgozunk, vagy potenciálisan együtt dolgozhatnánk. Én talán egy interjúban már elmondtam, de azért vagyok nagyon hálás a jelenlegi munkahelyemnek, mert hogy nőként tudok megmaradni vezetőként. Tehát egy nőies vezetőként tudok dolgozni. Én is azt látom, hogy nagyon sokan elférfiasodnak, belépnek a vezetői szerepbe, és már automatikusan vagy a környezetük rájuk erőlteti. Ha elgondolkodtok, ugye van most három világhatalom vezetője nő lett, vagy még lehet, hogy egy lesz, tehát az egyik még függőben, és ha rájuk nézünk, azért nem a legnőiesebb nőt látjuk. Tehát ők kifejezetten férfias vezetők mindhárman, és kettőnek nincs is gyermeke. És én úgy érzem, hogy ez nagyon fontos ma Magyarországon, hogyha most csak ezt a mikro környezetet nézzük, hogy segítsük abban a nő társainkat, akik vezető szerepben vannak, vagy illetőleg pozitívan karriermenedzsmenttel az alattunk lévő akár munkatársakat segítsük abban, hogy fel tudják emelkedni akár a ranglétrán, ha szeretnének szakmailag kiteljesedjenek, de úgy, hogy ezt a nőiességüket ne veszítsék el, és itt nem csak a külső jegyekre vagy a magatartásra gondolok, hanem pont a gyermekekre, a családra, hogy otthon hogy tudjuk kezelni. Úgyhogy én ezt egyébként ezt láttam a legnagyobb kihívásnak, és azt kell mondanom, hogyha így megnézem az anyavállalatomat, a német céget, akkor nem biztos, hogy jó példákat látok. Úgyhogy nem biztos, hogy itt Nyugat-Európába kell, mint mintát követnünk, hanem akár egy magyar női vállalkozói kultúrát megteremtenünk ebből a szempontból. Hát én is egy személyes példával tudok előállni. Amikor tartottuk a tanfolyamokat, akkor szépen minden be volt osztva, egy fél napos felkészítő tanfolyam, üzleti modellt átnézünk, hogyan kell ezt előadni, elmondani befektetőknek, tényleg leegyszerűsíteni azokat a dolgokat, hogy egy pár perces, két percben mondjuk beleférjen egy üzleti üzletnek, vagy egy startup ötletnek a lényege. És utána ugye kérdeztük, hogy hát
hogy tetszett, milyen volt, mi a valami kis visszajelzést kapjunk, és mondták, hogy minden szuper, tehát hogy abszolút látják, hogy hogyan kell ezt összerakni, és nagyon tényleg ez egy nagyon hasznos volt, de hogy hiányzik a csicset, ez a kis beszélgetés, meg hogy tényleg, hogy így beszélgessünk jobban, és akkor így rájöttünk, hogy igen, tehát hogy bele kell ezt az emocionális dolgot építenünk, igenis kell arra, hogy éppen hol vannak az akadályok, mi az, amiben segíteni kell. Ez nem csak bullet pointokból áll az, hogyha valaki ugye egy vállalkozást kezd, hanem egy kicsit emocionálisabban kell ezt hozzáállni. Előnyök, hátrányok, itt a Tamás az előbb említette, hogy a fiúk elpakolnak, hogyha hölgy is dolgozik a munkahelyen. Én a túloldalát szeretném elmesélni a történetnek. Amikor én a pályámat kezdtem a Nemzeti Bankban, akkor én egy teljesen női csapatban dolgoztam. És úgy nem tudtam pontosan akkor megfogalmazni, hogy miért nem jó a dolog, vagy mi nem jó, de igazándiból akkor változott meg nagyon a történet, amikor egy jó év múlva bekerült egy fiú is. A lányok is feszesebbre kapták magukat, és valahogy a, nem tudom, paprikás krumpli receptek cserélgetése az már nem szerepelt a témák között, és szerintem úgy összességében az egész munkahelynek a szellemisége jobb lett, és konstruktívabb lett. És én erre a konstruktivitásra hegyezném ki a dolgot, mert végső soron az, ami a világot előre viszi, és én azt látom, hogy erre egyrészt nagy szükség van, tehát pontosan ezért van ezekre a vegyes csapatokra szükség. A másik viszont az, hogy számtalan iparágban azt látom, többek között azt hiszem, hogy az infokommunikáció is egy jó példa erre, hogy az igazi nagyvállalatok persze versengenek bizonyos témakörökben egymással, de egyre több mindenben dolgoznak össze. Tehát egyre több mindenben, most mondok egy példát, mit tudom én, a Cisco egy évvel ezelőtt jelentette be, hogy az Apple-lel közösen fejleszt terméket. Tehát, hogy egyre inkább elmozdul a világ abba az irányba, hogy azt a tudást, ami az egyik vagy másik helyen megvan, az célszerűbb inkább összetenni, és közösen előrevinni, mert ez sokkal eredményesebb tud lenni, mint a versengés. Nyilván ez hozzátartozik, hogy ehhez az internet nagyon nagy mértékben, az internet elterjedése nagyon nagy mértékben járult hozzá, tehát az internet nagyon sok esetben segítette ezt a fajta megközelítést olyan szempontból, hogy lehetővé tette információk, tudások megosztását nagyon széles körökkel. És pontosan ebből fakadóan valahogy ez a én tudásom, én információm nem osztom meg veled, ez egy kicsit kezd visszaszorulni, és sokkal inkább a tudás megosztása kerül előtérbe. Szerintetek ez összefüggésben van azzal, hogy egyre több nő vállal szerepet vezetői beosztásban? Mert ugye mindannyian említettétek, hogy a nők az együttműködésre törekednek, hogy keresik a lehetőségeket, hogy ez vajon összefügg-e ezzel a tendenciával, hogy mindenki leteszi az asztalra, amilyen van, és nézzük meg, hogyan tudunk együttműködni. Az előbbi körben elfelejtettem említeni, amit már a Zsófinak meséltem egy alkalommal. Voltam kint Washingtonban, ahol a nagykövet azt mondja, egy kiváló ebédet szervezett. Van egy C200 nevű szervezet, ami vezető női szereplőket fogott össze. Most már igen többen vannak, mint 200-an. De valóban, tehát van egy szint, amilyen árbevétel feletti női vezetőket gyűjtöttek össze.
valóban én is voltam már Magyarországon is, és számtalan helyen ilyen női kezdeményezésnél, viszont itt éreztem először a Sister Power dolgot. Tehát, hogy ők maguk is, nem volt olyan, de ebbe volt kínai hölgy, volt spanyol származású, volt az igazi Dallasból kilépett amerikai feleség. És azt láttam, hogy nem volt olyan kérdés, amit felvetettünk, amire valamelyiküknek ne lett volna valami, hogy én őt ismerem, ezt én tudom hozzátenni, szívesen segítek, szívesen elmondom. És akkor mondtam, hogy meg is beszéltük, hogy ennek csinálnánk egy magyar ágát, már csak azért is, ezek ugye nem csak országon belül, hanem akár egy-egy ilyen két szervezet egymás között is kiváló lehetőséget tud nekünk adni arra egyébként, hogy mondjuk egy amerikai piacon segítsen. Nem tudom, hogy ez is női vagy férfi tulajdonság, hiszen nagyon sok férfi együttműködés is létezik. Az biztos, hogy én mindig tiltakozom az ellen, amikor azt mondják, hogy de hát a nők egymás között. Én mindig azt mondom, hogy nekem számtalan női kollégám van, számtalan női vezető kollégám van, akit én hoztam, vagy én neveztem ki, és nem kell csalatkoznom. Tehát azt gondolom, hogy mindig az ilyen előítéletek mentesen igyekszem lépni, és ez a fontos. Igen, tőlem is kérdezték már, hogy miért csak nőkkel dolgozom, és tiltakoztam, hogy nem csak nőkkel dolgozom, hát az egyik helyettes államtitkárom férfi, meg egyáltalán elkezdtem próbálni fölhozni, és aztán rájöttem, hogy tényleg többségében nőkkel dolgozom egyébként. Nem tudatosan valahogy ez, nem tudom, így alakult. Üdvözlöm ezúttal is a két kolléganőmet, akik itt vannak. De hogy valószínűleg van ebben valami ilyesmi, hogy talán könnyebben is jönnek oda hozzám, könnyebben alakul ki egy ilyen kapcsolat. De a kérdésre talán azt mondanám, hogy nem tudom, kinek van olyan élménye már, hogy otthon a párjával beszélgetnek, és mondjuk elmegy, mondom én a saját férjemet, elmegy sörözni egy legjobb barátjával, aki családi barátunk egyébként az a pár. És akkor ott eltöltenek együtt egy estét, hazajön, és én elkezdem kérdezni, hogy na és mi van? És akkor beköltöztek már, és mi van a gyerekekkel? És ja, hát arról nem beszéltünk. Se arról, hogy beköltöztek-e a lakásba, se arról, vagy hogy áll a felújítás, mi van a gyerekekkel, miatt. Tehát semmi olyan hétköznapi dologról nincsen szó, beszélnek a piacokról, beszélnek az árfolyamokról, a pecázásról, nem tudom, de hogy egyébként a hétköznapi életben mi történik, ez általában férfiak között, így egymás között nem feltétlenül ugyanolyan jellemzően merül föl témaként, mint egyébként, hogyha nők egymás között találkoznak, és akkor mégis egy picit válaszoltam itt az előző kérdésre is, hogy talán inkább ilyenek vagyunk, hogy megosztunk informálisabb dolgokat is egymással. És én azt mondom Zsanetthez kapcsolódva, hogy én is mindenféle ilyen női szerveződésben részt veszek, meg ott vagyok, meg akár kezdeményezek is Magyarországon is, nemzetközi viszonylatban is. Van például a Budapesten akkreditált női nagyköveteknek, van egy ilyen klubja, akikkel rendszeresen szoktunk találkozni. Nagyon érdekes, hogy ők képviselik a saját országukat Budapesten, hogy tudnak ők együttműködni azon az alapon, hogy egyébként mindannyian nők. De sorolhatnám ezeket a kezdeményezéseket, és nekem nagyon pozitívak a tapasztalataim. Tehát ahhoz képest, hogy van ez a sztereotípia, hogy akkor mindenki azért próbálja úgy odébb lögdösni egymást, meg eltitkolni az információkat, meg gátolni a másikat, és nem az együttműködésre törekedni. Én azt látom, hogy egyébként nagyon jó az együttműködésnek a kultúrája, és Magyarországon is én azt tapasztalom, hogy egyre jobb, és talán egyébként minél öntudatosabbak azok a nők, akik ilyen helyzetbe kerülnek, ilyen pozícióba kerülnek, minél inkább helyén van az önbizalmuk, vagy érzik azt, hogy ezt igazából tehát nem valaki oda tette őket, és ezt bárki odébb is pakolhatná, hanem picit érezhetik azt, hogy a saját erőfeszítésük is benne van abban, ahova eljutottak. Úgy gondolom, hogy annál nagyobb lesz ez az együttműködés, és ez segíti azt, hogy tényleg még jobban tudjunk működni. Mivel annyi mindent elmondtátok a témában, én nem ismételném. Én bevallom, én nem vagyok a feminista típus, tehát hogy nagyon visszafogottan nyúlok a témához, mert nagyon érzékeny téma, és ha túlreagáljuk, akkor sokkal többet ártunk, mint használunk ma a magyar társadalomnak ennek, mint ahogy nemrég ennek szemtanúi is voltunk. És inkább arra helyezném a hangsúlyt, hogy szerintem nekünk megvan az a képességünk nőként. Én a saját példámon tudom mondani, a legnagyobb IT cég menedzsmentjének tagja vagyok a T-System Magyarországnak, és akkor tudom igazán, hogy elfogadnak. Ez, én úgy szoktam hívni cowboy szervezet, mert 2000 főből áll, és 95%-ban a középvezetői szint férfi.
és ez az első 135 embert jelenti, és amikor velük vagyunk együtt, és már és hirtelen elhangoznak olyan kötőszavak, ami nem kellene, és egy óra múlva mondják, ja, Zsófi, elfejtettem, hogy itt vagy, és nő vagy. Én akkor tudom, hogy nincs gond, mert hogy nem gond. Tehát, hogy a kultúrába itt be tudok simulni, és lassan, de biztosan átalakul ez a kultúra, de nem szabad úgy hozzányúlni, hogy erőszakosan felállva, hogy kérlek, most ezt a szót ne használjátok a jelenlétembe, hiszen előbb-utóbb ők is észreveszik, és ez a kultúra szépen alakul át. Ebben a nagyon férfias western stílusból egy nő egy sokkal harmonizálóbb kultúrát tud teremteni. Viszont azt meg kell mondanom, hogy több esetben történik olyan helyzet, ami kifejezetten bántó egy nő számára az üzleti életben, és nekem a közigazgatásban és a versenyszférában is volt ilyen tapasztalatom, és azt veszem észre, hogy nem is direkt történik, hanem az illető észre se veszi, hogy mennyire bántóan viselkedik. Volt például egy olyan példa, az IVS, Informatikai Vállalkozások Szövetségének egyetlen női elnökségi tagja vagyok, és a multitagozatot én vezettem, mert 42 multi céget foglal magában. Rendszeresen ülésezünk, és itt egy államtitkár kollégádat elhívtuk, Kati, és az úr bejött, hárman álltunk ott, a főtitkár, az elnök és én, és míg bemutatkozott mindkettőjüknek, nekem szinte alig akart kezet nyújtani és bemutatkozni, és mikor leült, akkor félig háttal prezentált nekem végig, ugye én kint ültem mellette a pulpituson, és nagyon megdöbbentett a dolog, nagyon sértőnek találtam, aztán visszahallottam, hogy ő így viselkedik a női munkatársaival is, és biztos vagyok benne, hogy nem direkt, hanem van a magyar társadalomban egy olyan helyzet, aminek mindenképp meg kell változnia, és a férfiaknak lehet tudatosan is erre oda kell figyelniük a mindennapokban, mert önhibájukon kívül megsérthetnek nőket maguk körül. Bocsánat, ez nagyon érdekes szerintem ez a téma, hogy csak visszakérdeznék, hogy ilyenkor te hogy viselkedsz egy ilyen szituációban? Tehát, hogy mondjuk leül veled háttal szembe, érzed, hogy ez sértő, mi a helyes viselkedésmód ilyenkor? Szerintem ilyenkor ezt el kell engedni, hiszen nem is értené, amire felhívnám a figyelmet. Úgyhogy elengedtem, és nem volt belőle probléma természetesen. Egy nagyon udvarias úriemberről van egyébként szó, és nagyon jó előadást tartott, mentségére szólva. Úgyhogy kifejezetten érdekelt, és nagyon örültem, hogy elfogadta a meghívást. Úgyhogy inkább tanulunk belőle, ott többen ezt észrevették egyébként. Úgyhogy legközelebb remélem, ő is érezni fogja. Szerintem ez a kooperáció az egyáltalán nem is specifikus, tehát hogy én is mindenkivel szeretek együttműködni, tehát és jó pár kollégám, akivel szintén együtt dolgozok, ő is tehát abszolút nyitott mindenféle kooperációra, még a versenytársakkal is, tehát hogy közös az érdek, kicsi a piac, tehát ez a startup piac, ha nem működünk együtt, akkor gond van. Tehát így azt gondolom, hogy ez nem feltétlenül csak nőknél jellemző. Igen, egyébként visszatérve erre a történetre, én most voltam kint Kínában, és ott is említettem, hogy hát ilyen, mi szervezünk ilyen versenyeket, ugye nőknek, és így nem értették a történetet, tehát hogy így láttam, hogy ez így ott nem fog beakadni, tehát hogy nincs probléma, azt mondták, hogy ezzel nincs probléma kint Kínában. Úgyhogy 20 darab inkubátorház ült velem szembe, abból 3-ba volt hölgy. Tehát, hogy így. És hát igen, ezen mi azért ebből a szempontból szerencsésebbek vagyunk. Hát majd reméljük, ott is változik ez a történet. Még egy kérdés, Tamás, hogy a Katalin említette, hogy ugye a nők azok, akik könnyebben megosztanak informális dolgokat egymással, és így ezáltal könnyebben egy hullámhosszra kerülnek, hogy férfiként mit gondolsz erről, mi a személyes tapasztalatod? Hát
én inkább hallgatni szeretek, mint beszélni, úgyhogy én ez a típus vagyok. De figyelmes hallgató vagyok, tehát ezt megígérem bárkinek, és amikor ugye ott van, akkor oda tűzöm azokat a dolgokat, amik segítenek előrelépni, vagy segítenek megoldani a problémákat. Én ez a típus vagyok. Nyilván ott nálunk a házon belül azért a lányok eléggé megosztanak mindent, és akkor ugye minden kiderül, akkor én is előjövök a saját kis otthoni problémákkal. Úgyhogy ebbe bele lehet vonódni. Tehát ez egy nagyon egyszerű történet, és akkor sokkal kellemesebb a környezet is. A múltkor volt egy segítő gyakornok, két napra jött be, és azt mondta, hogy hát itt olyan jó a légkör, hogy ő még életében ennyit nem nevetett. Tehát, hogyha lesz hosszabb távra felvétel, akkor mindenképp szóljunk nekik. Mert ő most egy ügyvédi irodában dolgozik egyébként, tehát az rettenetesen unalmas történet. Mondtuk, hogy jó, majd szólunk akkor mindenkit. Én így együttműködés és női vállalkozások kapcsán szeretnék egy érdekes példát elmesélni. Azért mondom, hogy érdekes, mert nem csak pozitív vetületei vannak, és ez a történet nem Magyarországról, nem a Silicon World vagy Silicium World-ről szól, hanem Bangladesben, ahol egy Muhammad Yunus nevű professzor, aki aztán később Béke Nobel-díjat is kapott ezért, alapított egy Grameen nevű bankot, aki kizárólag ilyen mikrohitelezéssel foglalkozott, tehát nagyon kis összegű hiteleket nyújtott, és valamiért ő neki az volt a szent meggyőződése, hogy ő női vállalkozóknak adja a hiteleket Bangladesben, ami köztudottan egy borzasztó szegény ország, és hogy ezzel segítve a családokat, hogy ebből a szegénységből valahogy kitörjenek. És valamiért úgy gondolta, talán lehet, hogy pont a kockázatkerülési hajlandóságért, hogy ő a nőknek adja a hitel, tehát abban az igen-igen férfi dominált a környezetben, nem a férfiak voltak, akik a hitelt felvehették, hanem a nők, és abban az időben nagyon rossz volt Bangladesnek a telefonos lefedettsége, és mobiltelefon vásárlásra vehették föl a hitelt, és a mobiltelefonokkal, aztán az egész falu telefonált, és hát így megteremtette a nyilván pénzért, és ez volt a vállalkozás lényege, és akkor így megteremtették a kapcsolatot a rokonokkal, távolélőkkel, és a többi. És az együttműködés azért nagyon érdekes, mert az volt az alapgondolata az egész történetnek, hogy egy-egy faluban össze kellett állnia, feltétele volt a hitelnyújtásnak az, hogy összeálljon egy 8-10-15 fős női csoport, és először megkapta az első a hitelt, aztán a következő, és rendszeresen találkoztak, és megbeszélték egymással a vállalkozással kapcsolatos tapasztalataikat, és tulajdonképpen csak akkor kaphatta meg a második és a harmadik és a további a hitelt, ha az előzők fizették a hitelt. Tehát, hogy valahogy egy ilyen közösséget is építetett a hölgyekkel, hogy az információt is, a tapasztalatokat is meg kellett osztani, viszont egymásért felelősséget is kellett vállalni. És hát egy kis faluban, hogyha te nem fizetted a hitelt, és én nem kapok emiatt hitelt, hát az azért nagyon hamar kiderül, és így nagyon jól el tudták egymással rendezni a dolgokat, és pontosan ez a fajta együttműködéses, közösségi funkció nagyon jó tapasztalatokat hozott, nagyjából most már nem emlékszem a pontos számra, de ilyen 30-nál több ezer vállalkozás jött így létre, és ez egészen jól működött maga a vállalkozás része. Ami nem jól működött, és ezért mondtam, hogy nem csak pozitív a példa, hogy amikor a hölgyek elkezdtek sikeresek lenni, akkor
akkor ebben a nagyon konzervatív környezetben a férfiak elkezdték ezt nem szeretni, ezt a dolgot, még akkor is, hogyha tulajdonképpen ők nem dolgoztak, és a családnak ez jelentette a bevételt, és innentől kezdve elkezdtek olyan konfliktusok lenni a családban, amit aztán a programnak kezelnie kellett, mert egész egyszerűen olyan méretűvé fajult a dolog, hogy ezzel foglalkozni kellett, nehogy a végén vállásokba és hasonló borzasztó kellemetlen helyzetekbe torkoljon a dolog. Amit szintén mindannyian kiemeltetek, férfi-női különbség, hogy ugye próbáljuk meg emberként kezelni egymást, de alapvető biológiai különbség ugye a nők azok, akik a gyerekeket szülik. És hogy Katalin is említette, hogy, hogy mennyire sok erőssége lehet annak a munkavállalónak, aki túl van egy-két gyerek szülésén, hogy tanulva a saját életpályátokból, hogyan tudjátok támogatni az alkalmazottakat, mik azok az engedmények, amiket tudtok tenni nekik személyesen, illetve a szervezetetek hogyan tudja segíteni az anyáknak a munkába állását? Az jutott még eszembe egyébként, kicsit ehhez is kapcsolódva, hogy nagyon fontos nem előítéletekkel lenni mi nők egymás között. Mert hogy én számtalanszor futottam bele olyan beszélgetésekbe, amikor mondták, hogy te anyaként dolgozol, és ilyen pozíció, de miért? És aztán hogyan? És ebből fakadóan csak ez jutott eszembe, hogy nincs jó vagy rossz. Mások vagyunk, máshogy döntünk, más az életünk, és máshogy ítéljük meg ezeket a szituációkat. Viszont ha már úgy ítéltük meg, hogy elmegyünk dolgozni, akkor nálunk például van a nyári szünetekben, őszi szünetekben gyerekfelügyeletben, tehát akkor arra a héten jön egy-két óvó nő, aki délelőtt elviszi kirándulni, délután pedig elviszi, vagy ott a helyszínen mindenféle foglalkozások vannak. Valóban abban is igyekszem mindig körültekintő lenni, hogyha valaki azzal fordul hozzám, hogy ő neki el kell hoznia, vagy el kell mennie az óvodába. Nem nagyon volt még olyan kérés vagy kérdés, amire ne tudtunk volna olyan megoldást találni, hogy a munka szempontjából is rendben legyen, és egyébként pedig maga a családi szempont is érvényesülni tudjon. Na ez az én asztalom. De hogyha lehet, akkor még Zsófinak a sztoriához is csatlakoznék egy másik ilyen történettel, mert mindig mondom, amikor kérdezik, hogy van-e bármi hátránya a politikai életben, vagy itt a közéletben annak, hogy nő vagyok, mindig elmondom, hogy nincsen, meg nem tapasztalom, és ez általában egyébként tényleg így is van, és ennek számos oka van szerintem, de most ebben nem megyek bele, csak egy ilyen hasonló történetet. Egyszer egy ilyen informálisabb találkozó voltam, szintén politikus valaki ült velem szemben, és hát nem nagyon ismertek engem, hogy honnan jövök, mit csinálok egyáltalán, meg hogy kerülök én ide ebbe a világba. És akkor itt szó-szót követett ezen a beszélgetésen, és hát így egy ponton így nagyon őszintén nekem szegezte ez az úr a kérdést, hogy és mondd már meg, van neked egyáltalán valamilyen végzettséged? Csak így ennyi volt a kérdés, ez így mindig is meg fog maradni hosszú távon bennem ez a kérdés, úgy néha úgy fölmerül. És hát én is mit csinál, ugye ilyenkor jött a viszont kérdés, mit csinál, ilyenkor röhögsz. Tehát főleg, hogyha nem, tehát szerintem itt nem szabad elveszíteni a humorérzékünket. Tehát hogyha most itt fölállsz, lekeversz egy pofont, sértődöttem, megfordulsz és elvonulsz, akkor én nem gondolom azt, hogy ez a jó reakció. Tehát hogyha ezen egy jót tudsz röhögni, és egyébként elmagyarázod, hogy van, és úgy gondolod, hogy lehet, hogy tehát nyerekben érzed magad mondjuk ebben a helyzetben, és nem úgy, hogy milyen alacsonyabb rendű lény vagyok én nőként, akkor szerintem lehet öntudatosan viselkedni ilyen helyzetekben is, és nem komolyan venni persze, de tény az, hogy valóban Zsófival teljesen egyetértek, teljesen jó szándék van, tehát ő meg akarta tudni, hogy én hol végeztem, csak kicsit úgy rosszul fogalmazta meg a kérdést. De ezt nem szándékosan teszik szerintem sokszor a férfiak, és ugyanakkor ez a
ennek az éremnek a másik oldala, vagy egy másik eleme az, és az emancipációnak egy bizonyos foka is az, hogy mennyire vesszük szerintem föl ezeket a dolgokat, és hozzáteszem azt, hogy egyébként pedig én nagyon szeretem, hogyha kinyitják nekem az ajtót, ha felsegítik a kabátot, hogyha előre engednek, hogyha udvariasak velem a férfiak, és nagyon rosszul esne, hogyha ez a része nem így működne. De ami a női munkavállalókat illeti, ott Zsanettel teljesen egyetértek abban, hogy ne legyünk, tehát az alap az, hogy fogadjuk el a döntéseket, és ez igaz mind a két esetben. Ugyanúgy tudunk előítéletesek lenni a másikkal szemben, hogyha meghalljuk azt, hogy ő egy fél éves gyerek mellett visszament a munkaerőpiacra, és egy pici baba mellett dolgozik, holott nem tudjuk, hogy ezt kényszerből tette, saját akaratából, milyen körülmények vannak. Ezer tényező nem ismert számunkra, mégis sokszor hajlamosak vagyunk ilyenkor is előítéleteket megfogalmazni, de a másik oldal ugyanígy van. Tehát, hogyha valaki meg azt mondja, hogy én idézőjelben csak gyereket nevelek, én ennek szenteltem az életemet, és én úgy gondolom, hogy én nekem nincs szükségem egy szakmai karrierre, hanem engem kiteljesít az, hogyha én anya vagyok. Sokan ugyanilyen előítéletesen kezelik ezt a helyzetet is. Tehát szerintem is a megoldás az az, hogy fogadjuk el azt, hogy vannak jó és szintén jó döntések, meg egyébként vannak rossz döntések is. Ezeket nem lehet, nincsenek receptek, amit odaadnánk a másiknak, és azt mondanánk, hogy ha így csinálod, akkor lesznek a gyerekeid boldogok, és akkor leszel te egy kiegyensúlyozott önmagát megvalósítani képes nő. Ami pedig a gyakorlatokat illeti, az egyrészt ugye a mi minisztériumunkban is tudnék ilyet mondani, nyári gyerekfelügyelet és a többi, meg hogy odafigyelünk a kollégákra, de inkább általánosan mondanám azt, hogy mi díjazni is szoktuk minden évben a családbarát munkahelyeket, a családbarát gyakorlatokat, pont a múlt héten, vagy ezen a héten osztottuk ki a családbarát munkahely díjakat, és úgy látottam, hogy egyre több az a munkaadó, amelyik felismeri azt, hogy azzal tudja motiválni a munkatársait, hogy a családbarát gyakorlatokat honosít meg a munkahelyen. Ez az a téma, ami egyébként, ha valami, akkor a Magyar Telekomnál igazán fontos. Többször nyertük a családbarát munkahely címet, és ha valamiben nagyon odafigyelek, akkor nálam is ez. Nekem több kollégám 6 órába dolgozik, a személyasszisztensem most jött vissza kisgyermek mellől, és ő minden fél 5-kor elmegy, feláll és hazamegy. És onnantól kezdve nem is zavarom, tehát ha hozzám 6-kor jönnek tárgyalni, akkor 6-kor jönnek. És nálunk nagyon nagy arányú, sokszor említem, a távmunka aránya, akár 20-30%-ban lehet otthonról dolgozni a kisgyermek mellől, tehát egy héten 2 napot is akár, és ez kifejezetten elősegíti a cég, sőt, ambicionálja. Van egy nagyon helyes kezdeményezésünk, és ez is fontos, hogy a kismamák sokszor el vannak zárva a külvilágtól, és elszakadnak a munkájuktól. Különi portált hozunk létre számukra, egy zárt portált, ahol ugyanúgy megosztjuk velük a cégről szóló híreket, és közösséget építünk velük. Azok a kismamák, ugye 8000-en vagyunk, tehát elég sok kismamánk van otthon, hogy ne érezzék, hogy elszakadnak, és sokkal könnyebben tudnak így visszajönni hozzánk. Úgyhogy én számomra a rengeteg kezdeményezés mellett ez az egyik legszebb, amiben én tevékenyen is részt veszek. Hát nálunk a felkészítő tanfolyamoknál jött elő az, hogy nagyon sok olyan anyuka jött a tanfolyamra, aki még ugye gyeden volt, vagy gyesen, és azt mondta, hogy hát egyébként így van egy kis szabad ideje, 1-2 órája minden nap, elkezdett, megtanult kötögetni, és ilyen, ami előhúzott olyan fantasztikus gyerekbabákat, ilyen szuperhírókat készített, hogy nekem leesett az állam, és akkor mondta, hogy hát ezzel foglalkozik most, próbál ennek piacot keresni, próbálja ezt így továbbvinni, amennyi ebbe az 1-2 órába. És ebbe próbáltunk meg neki segíteni, hogy ez az 1-2 óra az hogyan tud elegendő lenni egy ilyen tevékenységhez. Én is a szerencsések közé tartozom, mert a Cisco is meglehetősen sok mindent talált ki a női, a kismamáknak a segítésére. Én tulajdonképpen 3 dolgot emelnék ki. A részmunka az már elhangzott, hogy ne 8 órában, hanem csak pár órában.
egy, kettő, három, négy, vagy akárhány órában, ez mindenképpen egy fontos dolog, mert az nem mindegy, hogy 8 órában kell dolgozni, vagy csak kevesebb. A másik az, amit nálunk nagyon gyakorol a cég, és ez nem csak a nőknek áll rendelkezésre, de a nők többet használják, ez a távmunka, tehát az otthonról dolgozás, ami azt jelenti, hogy nem kell föltétlenül arra is időt fordítani, hogy bejönni az irodába, ugyanolyan minden funkcionalitást el lehet érni a laptopon, és innentől kezdve egyrészt az időt is meg lehet spórolni, másrészt pedig közben az ember a gyerekével is lehet. A harmadik viszont a rugalmas munkaidő, tehát hogy az a lényeg, hogy a feladat el legyen végezve. És az, hogy ez a este, mit tudom én, 8-tól 10-ig van elvégezve, vagy napközben 9-től 5-ig van elvégezve, vagy mikor van elvégezve, ezt nem vizsgáljuk, hanem aki megcsinálta a dolgát, természetesen határidőkre, az tökéletesen megfelelt, függetlenül attól, hogy ezt éppen mikor tette. Tehát bőven lehet akkor dolgozni, amikor a gyerek éppen délután lefeküdt, és abba, azokban az órákban, majd aztán este fürdetés után, és ugyanúgy az illető jól teljesítőnek számít, mint hogyha napközben végezni a munkáját. Szerintem egy utolsó, záró kérdés legyen, mert aztán már nem fogjuk hallani egymást, meg a zenét sem. Tehát, hogy ha adott ez a téma, hogy nők szerepe a vállalkozásokban, anyaság, vállalkozás Magyarországon, akkor mi az az egyetlen dolog, amiben ti változtatnátok, és szerintetek a legnagyobb szükség van fejlődésre? Fogósra az kérdést. Amin én változtatnék, az igazándiból az, hogy sokkal többet beszélnék ezekről a kérdésekről, mert én abban hiszek, hogy a tudatosság és a tudatosulás az, ami képes előbb-utóbb egy áttörést okozni, és miközben igen, Kata is mondta, hogy vannak különböző ilyen-olyan-amolyan vállalkozói körök, vezetői körök, amik kifejezetten nőknek szólnak, de valahol azt hiszem, hogy miután nagyon jelentős, szerintem nagy a tétje a dolognak, innentől kezdve fontos, hogy az információk és a hangunk eljusson mindenüvé és mindenkihez, és a legkisebb falvakban is, és mindenüvé tényleg. Tehát, mert amikor én azt mondom, hogy lehet, hogy én nem voltam soha hátrányos helyzetben, akkor rögtön mellé kell tennem, hogy de ez nem általános. Az, hogy én tanultam, az, hogy én nekem van vagy nincs önbizalmam, de nagyon sok esetben számtalan olyan nő van, akit viszont biztatni kell, és tájékoztatni arról, hogy megmerhet tenni dolgokat, megmerhet lépni dolgokat, és akkor számíthatunk arra, hogy ebben változás következik be. Én azt gondolom, hogy példaképeket kell teremtenünk, tehát ez mind mondjuk a vállalkozói, egy felmerült egyszer, hogy ugye nem tudunk felsorolni nagyon olyan női startupereket, meg női befektetőket, aztán pláne nem, akik mondjuk ebben a szegmensben, akár a médiában jelentős szerepet vállalnak. Ez segíteni kell abban, hogy egyrészt ugye csökkentsük a kockázatot, hogy merjenek vállalkozni, merjenek a hölgyek befektetni ezekbe a vállalkozásokba, és hogy ennek adjunk utána a média vízhangot, hogy igen, ezt lehet csinálni, és hogy igen, itt vannak a jó példák. Én talán egy kis pozitív felhangot adnék így a végére a beszélgetésnek. Sokat teendő, de nem szabad elfelejtünk, hogy jó állapotban vagyunk szerintem ebből a szempontból, és inkább azt kívánom, hogy ez a jó folyamat, ami megindult, és az elmúlt 5-7 évben egyre többet beszélünk róla, és egyre jobban megjelennek a női szerepek, sokkal jobban erősödjön,
És van egy erős mondás a Malalának, a pakisztáni békeharcos hölgynek, 19 éves. Megpróbálom hangosabban mondani. Ő mondta azt, hogy mi nők nem szeretnénk azt, hogy a jövőnkről olyan szobákba döntsenek, ahova nem léphetünk be. Úgyhogy lehet, hogy én annak örülnék a legjobban, hogyha előbb-utóbb a legfelsőbb szintű kormányzatban is láthatnék nőt Magyarországon. Kell még nekem ezek után valamit mondani, vagy úgyis lekevertek minket? Jó végszó volt, nem tudom. Versenyezzünk vele? Megpróbálok. Elvileg, tehát a nő politikai... Lehet, hogy énekelni kezdek, és akkor hátha abba hagyja. A nőpolitika ide tartozik ehhez az államtitkársághoz, tehát hogyha én most mondok valamit, akkor azt utána be is lehet rajtam hajtani, úgyhogy igyekszem olyat mondani, amit meg is tudunk valósítani. Alapvetően három gondolat, vagy három szó lenne. Az alap az a választás szabadságának a megadása, tehát hogy ne érezzék azt a nők, hogy munka, család között választani kell, hanem ezt segítsük, és az a második szó a munkacsalád egyensúlyának a támogatásával, és akkor ennek mondom az egyik olyan eszközét, ahol szerintem nem állunk jól, és ahol lépnünk kell, ez az atipikus munkavégzési formáknak az elterjesztése Magyarországon. Tehát én ezt saját feladatomnak is érzem, és azt hiszem, hogy ha ez sikerül meghonosítanunk jobban ezt a kultúrát, akkor tudjuk támogatni a munkacsalád egyensúlyt, és akkor könnyebb helyzetbe hozzuk a nőket általában. Akkor csak néhány szóban már igazából minden fontos elhangzott az előttem szólóknál. Én talán csak annyit szeretnék, vagy annyit kívánnék ebben a témában, hogy mondta a Zsófi, ez egy nagyon érzékeny téma, és én sem tartozom a feminista élvonalba, viszont amikor ezzel foglalkozunk, akkor érdemben foglalkozunk ezzel. Tehát ne egy ilyen hype, szexi téma alakuljon ebből, hanem a tényleges problémákra tényleges megoldásokat keressünk. Köszönöm szépen mindannyiótoknak is, a szervezőknek is, és remélem, hogy érdekes beszélgetés volt, és köszönöm szépen, hogy eljöttetek mindenkinek.